Középpont. A lényegre térünk, mert van véleményünk. Jelen esetben az UFO-król lesz véleményünk, amit hogyha meghallanak, van, aki legyint rá, van, aki pedig kimondottan izgalomba jön, hogy milyen érdekes téma, még olyan esetekben is, mikor államokról van szó, például az Amerikai Egyesült Államokról. Most egy UFO szakértő van itt velem a vonalba, szeretettel köszöntöm Kriston Endrét, jó napot kívánok! Kezdjük csókolom, üdvözlöm a itt rádió hallgatóit. Tehát az apropó, hogy előkerültek olyan akták, amelyek újabb adalékokat szolgáltatnak az UFO kutatásról, hogyha ezt valaki esetleg nem venné eléggé komolyan, akkor mi szól amellett, hogy mégiscsak érdemes komolyan vennünk, hogy kutatjuk az UFO-kat? Hát igazából most a jelen történések szerint ugye arról van szó, hogy azt nagyjából mindenki tudja, hogy a világ minden kormánya évtizedek óta foglalkozik ezzel a témával. Tehát ez vonatkozott ugyanúgy a magyar kormányra, az oroszokra, vonatkozik az Egyesült Államokra, ahol már 1947 óta zajlott ilyen kutatás, sőt volt 1967-ig egy nagyon komoly, több mint 20 évet átívelő, több mint 12 000 UFO esetet kivizsgáló program, amit úgy hívtak, hogy Project Blue Book. Ez egyébként nem csak az Egyesült Államokra vonatkozott, hanem a világ minden részére, és nagyon érdekes, mert például ennek a negyedik esete pont egy magyarországi UFO incidens volt. Na most, ami ennek a történetnek az apropóját illeti, az, hogy nagyon sokáig abban a hitben élt a közvélemény, hogy ezek a kutatások úgymond 50-60 évvel ezelőtt lezárultak, de 2017-ben kiderült, hogy az Amerikai Védelmi Minisztérium ezeket a kutatásokat újraélesztette. De nyilván akkor nem nagyon komoly ok lehet erre, hiszen kell, hogy legyenek olyan incidensek, amelyek olyan alapot adnak, amiért erre államok, kormányok pénzt költenek, azzal együtt, hogy egy kicsit olyan sci-fi jellegűnek tűnik ez a bejelentés. Általában mindenki a tudományos fantasztikum témaköréből építkezik, tehát, de ugyanakkor arról sem szabad elfelejtkezni, hogy maga a tudományos fantasztikum az alapvetően a valóságból építkezik. Tehát most teljesen mindegy, vegyünk egy bármilyen science fiction történetet, azoknak mindig mélyen gyökerezve megtalálható az alapja, főleg például az UFO esetében. Ugye jól emlékszünk még a harmadik típusú találkozások című filmre, és az azért is nagyon érdekes, mert az egy science fiction film volt. De a film egyik szereplője, aki meg is jelent a képernyőn, illetve a tanácsadója, az pont az amerikai légierőnek a csillagász tanácsadója volt, Dr. J. Allen Hynek, akitől egyébként magát az UFO szót is eredeztetjük. Alapvetően ebbe a történetben az az érdekes, hogy ahogy említette is a pénzt. Itt most jelenleg arról van szó, hogy kiderült, hogy az amerikai védelmi költségvetés, ugye ez egy ilyen 600 milliárd dolláros összegnek felel meg, ami számunkra, magyarok számára igazából felfoghatatlan, és ebből ők 22 millió dollárt költöttek, úgymond UFO-k és a megmagyarázhatatlan jelenségek, a tértechnológiák és egyéb olyan technikai dolgok kutatására, ami számunkra egy kicsit felfoghatatlan. Például ugye a negatív gravitációs mezők, hogy azt hogy lehet felhasználni űrkutatásra, mély űrbe felderítésére és hasonlók között. Ez egy ilyen, igazából tanulmányokat rendeltek egy Las Vegas-i cégtől, amely egy Bigelow nevezetű úr, kapta ezt a megbízást, de ugye az, hogy hanem összesen 5 év alatt 22 millió dollárt erre költ az amerikai védelmi erő, azért az egy nagyon figyelemre méltó dolog, hiszen ez magyar pénzbe átszámolva azért közel 6 milliárd forint, ezekből azért plázákat lehetne felépíteni, óvodákat, iskolákat, egyebeket. Tehát valamiért mégiscsak úgy döntöttek, hogy ebbe fektetnek bele. De ezt kicsit akkor hasonlít ahhoz, ezek szerint az E.T. története is annak idején a filmben, az is nem csak az emberi fantázia, hanem akkor valami olyasmi, ami beindítja az emberi fantáziát, de az alapja mégiscsak valós lehet, vagy legalábbis a valóságnak a kutatják ezekkel a vizsgálatokkal. De hát ezek akkor nem csak az űrkutatásra használhatók, mert úgy tudom, hogy voltak benne azért ilyen tudományos, fantasztikus elemek is, mint a láthatatlan látevés. Például az átjárható féregjáratok, csillagkapuk, a negatív energiák, láthatatlan, tehát láthatatlanság, láthatatlan átélő köppeny, de ezek ne feledkezzünk el mindig arról, hogy vajon mi lehet ennek a gyökere. Én például, amikor ezeket a híreket olvastam 1-2 évvel ezelőtt, akkor mindig felmerült bennem, hogy nagy valószínűséggel ezeknek az lehet a célja,
hogy mivel az Amerikai Egyesült Államok kormánya azért már évtizedek alatt rengeteg tapasztalatot szerzett az UFO-kkal kapcsolatban, rengeteg vadászpilótájuk üldözte őket, életét vesztette haditengerészettől a szárazföldi erőig, mindenki találkozott UFO jelenséggel, tehát nem véletlenül jelent meg az a 12 ezer, ami csak 20 évre vonatkozott a 40-es és 60-as évek között, tehát azóta elképzelhetjük, hogy ez a szám ilyen hatalmas arányú, és valószínűleg rájöhettek arra, vagy lehet, hogy tudják is, mert 1947-ben mondjuk a kezükbe került egy UFO roncs. Tehát tudják azt, hogy léteznek idegen lények, meglátogatnak minket a Földre. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy minden UFO-t úgy kell értelmezni, hogy Földön kívüli, mert lehet ebbe természetesen meteorológiai jelenségtől kezdve minden, például gömbvillám és hasonlók, de nagy valószínűség az Egyesült Államok kormánya rájött arra, hogy nem véletlen az, hogy a idegen eszköz fenyegetettség elleni kémhálózat, vagy úgymond tudományos program, tehát ők nagy valószínűséggel tudják ezt, és kezdenek rájönni arra, hogy amit 1940-es években még nem tudtunk, féregjáratoktól, negatív gravitációs erőkig, egyéb dolgok, amiket a tudomány az elmúlt 60 évben felhozott, rájöhettek arra, hogy ha minket meglátogat mondjuk egy földön kívüli civilizáció, amely jóval fejlettebb, mint mi, akkor ők már jóval előttünk járnak. Tehát lehet, hogy ők már 1000 évvel vagy 500 évvel ezelőtt pontosan tudták azt, amire mi csak most az elmúlt 60 évben jöttünk rá, hogy léteznek negatív hullámok, léteznek negatív gravitációs erők, létezik féregjárat, tehát olyan dolgokat, amiket nyilván csillagközi utazás alkalmával lehet használni, vagy akár védekezni ellene. Mit jelent ez a féregjárat? Lehet, hogy én nagyon tadatlan vagyok ezen a téren, csak gondolom, hogy... Hát igazából ezt ugye már az annak idején a 40-es, 30-as, 40-es években az Einstein alapértelmezéséből arról szól a dolog, hogy a tér meghajlik. És ha a tér meghajlik, ami már egy bizonyított tudományos csillagászati tény, akkor nagy valószínűséggel elképzelhető, hogy két távoli pont között, mondjuk innen 500 fényévre levő pont, és a mi helyzetünk között a tér úgy meghajlítható, hogy mondjuk 5 fényévre le lehet rövidíteni a távolságot. Ezzel foglalkozik egyébként a tudományos fantasztikum, nem egy ilyen filmet látunk, ahol fénysebesség fölé kapcsolnak, és hasonlók. Tehát mindig sose szabad elfelejtkezni, hogy a tudományos fantasztikum és a valóság az nagyon-nagyon összefor. Nagyon egyszerű példát mondok, valamikor a 20-as években, mikor a képregény korszak elkezdődött, akkor még halovány gőze sem volt senkinek arról, hogy monitorokon bárki láthat bármit. Igen, hát még a mobiltelefonokat se tudtuk elképzelni. És az akkori képregényekben ezek megjelentek. Csak vetítsük vissza saját magunk fejlődését, hogy az elmúlt, tehát én saját magam még egy kis fekete Junos televízión néztem az első adásokat, amikor egyetlen csatorna volt. Aztán hirtelen megjelentek a Videoton Color televíziók, ami óriási dobozok voltak, aztán eljutottunk az LCD-ig, a tablettig, az okos órákig, okos telefonokig, az okos autókig, tehát egy iszonyatos nagy ugrást tettünk, lényegében 60-70 év alatt. De ez alatt a 60-70 év alatt egy kicsit hallgatott ez az UFO kutatás, hiszen talán ezért okoz ekkora, ezért vele ekkora port fel ez az aktárnak én az előkerülése. Én úgy gondolom, hogy valahol egy külső technológiának a megjelenése iszonyatosan nagy fejlődést eredményezhet akár a Földön is. Most az a program, amiről beszélünk, ugye, hogy nyilvánosságra hozták egy olyan kormányzati dokumentumot, amelyből kiderült, hogy nem csak az UFO-kkal foglalkoztak, és mivel ez a Védelmi Minisztérium égisze alatt zajlott, ami évi 600 milliárd dolláros költségvetéssel dolgozott, innentől kezdve az egyértelmű, hogy az összes szárazföldi, légi, vízi erőnek ki volt adva az, hogyha bármilyen azonosítatlan jelenséget látnak, akkor ezt azonnal jelentsék ennek a kutatási projektnek. És ez egyébként meg is történt, tehát vannak olyan videófelvételek, ahol vadászgépek üldöznek úgymond UFO-kat, és ez nem is olyan régi történet, tehát 5-10 évvel ezelőtti. Tehát nyilván tudnak valamit, amit mi nem, az emberek még azt se tudják, hogy hol tart ma a úgymond technológiai fejlődés. És ezért csodálkozunk mi azon, hogy láthatatlanná tévő köppeny, amivel már mondjuk 10 évvel ezelőtt kísérleteztek japán tudósok. És azzal, hogy most ez előkerült, ez az akta, most ez azt jelenti, hogy egy kicsit nyilvánosabban fog zajlani ezután ez a kutatás?
Hát ezt nagyon nehéz eldönteni, mert ne felejtsük el, hogy alapvetően ez egy katonai kutatás. Tehát az Amerikai Egyesült Államok Védelmi Minisztériumának égisze alá tartozott. És mivel ugyan tudományosnak tűnik, de ezeknek mindegyiknek katonai célja van. És ha azt vennénk alapul, hogy a világ tudása, minden olyan tudása, ami mondjuk egy-egy ország védelmi, katonai tudása, de mögötte azért komoly tudományos intézmények, egyetemek húzódnak, meg fejlesztések, stb. Ha félretennék ezeket az ellenségeskedéseket, és azt mondanák, hogy a Föld nem geopolitikai háborúkat folytatnának, hanem azt mondanák, hogy a Föld energiaforrását egyenlő arányban, vagy bármilyen szinten elosztják egymás közt, és az összes tudományos létező tapasztalatot, ami csak létezik ma a világban, legyen az a szártechnológia, a híradástechnika, a másik, összeadnák, akkor a világ fejlődése egy 200 évet ugrana 20 év alatt. És még... Ami egyébként... Igen? Igen? Csak kíváncsi voltam az imént is, az önbe folytottam, azt ott pedig gondolom több példát is akart hozni, hiszen ez akkor egy nemzetközi kutatás, mely hozott föl japán tudósokat is, hogy mit lehet akkor még tudni, hogy mi minden került elő. Hát azt tudjuk, hogy a tudományos értelembe vett tudományos kutatás feldob egy érdekességet. Most egy nagyon egyszerű dolgot mondok, ami szintén a science fiction dolgába tartozik, mondjuk a teleportáció. Ezt ugye számunkra hihetetlennek tűnik, mert láttuk a Star Trek sorozatban, hogy az embereket elteleportálták, vagy anyagokat átraktak jobbról-balra, holott ez ma már egy létező tudományos tézis, mert részecskék szintjén már meg tudták valósítani a teleportációt a kvantumfizika nemzetközi tudósai. Aztán innentől kezdve, mivel ez már megállapítható, hogy működik, létezik, innentől nyilván csak évtizedek kutatási eredménye, megfelelő technika, energia. Csak kérdés az, hogy mikor valósul meg az, hogy mondjuk egy járművet átteleportálunk az egyik országból a másikba, és onnantól kezdve az utazásnak vége. Nyilván a fejlődésnek valamilyen irányvonalat adni kell, és lehetséges, hogy épp ez lesz az egyik. És rá lehet esetleg kérdezni például erre az 51-es körzetre, amit Csillagkapunak is neveztek, hogy ezen a néven elhíresült bázis a nevadai sivatagban, akkor az végül is létezett, hiszen úgy tudom, valamikor elismerték a létezését. Így van, tehát az 51-es körzet az a mai napig létezett, az idézőjelbe téve az idegen technológiák fejlesztési részlege. Az idegen technológiák alatt nem föltétlen kell földön kívülit érteni, mert alapvetően oda kerültek a második világháborúban beszerzett szuperszónikus vadászgépek, amiket a nácik alkottak, de ugyanoda kerültek az elfogott orosz MIG vadászgépek, és nyilván az idegen technológiák fejlesztése, abból próbáltak meg új technológiákat létrehozni, lopakodó drónokat és hasonló dolgokat, mert mondjuk például ott fejlesztették ki az F-222-es vadászgépet, ami ugye a lopakodó technika, vagy a B-2-es bombázó, de a magát a lopakodó technikát, azt még annak idején a második világháborúban a nácik használták a tenger alatt járók borítására, tehát most ugyanazt kapták a repülők. Tehát azért valahol a katonai fejlesztések mindig évtizedekkel előttünk járnak, tehát az üvegszáloptikától kezdve, legyen az a tépőzár bármi, azok mind-mind jóval hamarabb jelennek meg a hadiparban, mint ahogy most jelen pillanatban mondjuk mi megszokjuk azt, hogy egy tabletten megnézzünk egy információt, vagy épp egy okos órán kapjuk a SMS-t vagy az e-mailt. Tehát akkor ez csak egy darabig maradt fantasztikus, egy idő után megmarad az, hogy tudományos. Hát minden esetre most ebbe a tudományos, fantasztikus világba egy nagyon jó kalandozást tudtunk végezni.